Abból, hogy most itt vagyunk, közel 2 év után újra, abból talán az is sejthető, hogy elkezdett a tenger morajlani, felkelt a nap, és jönnek a hullámok. És volt egy hullám 2008-2009-ben, amire néhányan itt felszálltunk, és az életünk legjobb döntése volt, az egyik legjobb döntése volt, de talán a legjobb. És mi tudjuk azt, hogy jön a következő hullám. És aki az akkori hullámot gerjesztette, az most itt van közöttünk, és elmondja, hogy mi lesz a második hullám. Hallgassátok meg a földrész egyetlen koronás követ házaspárjának a férfi tagját, Kócsó László következik. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Fantasztikus érzés itt újra köztetek lenni. Már több mint 20 hónap telt el ugye az utolsó ilyen jellegű találkozásunk óta, ami ugye tavaly február végén volt. Nem, az tavaly február, igen, én készültem. Ugye a Józsi és a Vali itt elfelejtettem megkérdezni, hogy ki milyen messziről érkezett az elején. Ezt én sem fogom megtenni most, viszont szeretnék föltenni egy kérdést felétek, hogy ha megtenni azt, hogy fölteszik azok a kezüket, akik az idén csatlakoztak a DXN üzlethez. Van-e itt ilyen a teremben, aki ebben az évben csatlakozott? 1, 2, tapsoljuk meg őket. Azért vannak bátran. Nem lesz további kérdés feléjük, tehát vannak néhányan. Van-e esetleg olyan, aki a tavalyi évben csatlakozott? Olyan nincs, vagy van egy. Oké, igen, tavalyi évben, oké, szuper. Ki az, aki 5 és 2 év között csatlakozott az üzlethez? Tehát, oké. És akkor ki az, aki 5 évnél régebben? Oké, tehát a többség, oké. Ez fontos visszajelzés számomra, ugyanis a második hullámról szeretnék beszélni a mai rövid előadásomban. Melyik az a középsőt kell ugye néznem, hogy hány percen van még. Ugye a középső, oké, szuper. Tehát a tapasztalataim azt mutatják, hogy ugye amikor valaki csatlakozik az üzlethez, és vagy a csatlakozása pillanatában, vagy azt követően néhány hét, vagy akár néhány hónap múlva eldönti, hogy elkezdi építeni ezt az üzletet, és komolyan is, és nekiveselkedik, és energiát, időt tesz bele, az föl tud építeni egy üzletet. Hogyha megnézzük a mi direktjeinket, azok, akik valóban aktív voltak az üzletben, mindenki az üzletének a nagy részét az első hónapokban, vagy hogyha kicsit lassabban építette az üzletét, az első években húzta föl, és utána teljesen azt kell, hogy mondjam, hogy természetes módon mindenki egy kicsit így megáll. Ennek nagyon sok oka lehet, és ugye én nagyon sok energiát fordítok arra, hogy monitorozom a hálózatot, különböző ugye statisztikákat készítek, én ugye csak egyfajta statisztikának hiszek, ugye, amit én hamisítok, tehát semmilyen más statisztika számomra ugye nem elfogadható, tehát hogy folyamatosan ugye monitorozom a hálózatot, ugye régen a barna weboldalakon nagyon sok automatikus ilyen rendszer volt, de azért az AdWords is manapság is kínál remek lehetőséget erre, és igazából számomra egy üzletépítőnek az aktivitása az nem azt jelenti, hogy ő milyen hangos mondjuk a közösségi médiában, vagy hogy itt van egy rendezvényen, hanem hogy amikor megnézem úgymond az AdWords-be a farajzot, és ugye ott nagyon egyértelműen minden új belépő mellett ott van, hogy mikor csatlakozott az üzletbe, és meg tudom azt nézni, hogy ez az idézőjelben aktív üzletépítő mikor hozott be utoljára olyan embert, aki szponzorált új munkatársakat, vagy pedig Star Agent szintet legalább elérte. És hogyha nincs ilyen nála az elmúlt fél évben, az elmúlt 1 évben, az elmúlt 2 évben, akkor az üzletépítő lehet, hogy megveszi a 100 pontját, és lehet, hogy megkapja a bónuszát, ami esetleg nem is kevés, de akkor sem az én szempontomból ő nem aktív tulajdonképpen. És szerettem volna megérteni ennek a miértjét, hogy mi lehet a probléma. Ugye
az is lehet, hogy ez nem probléma. Ugye az is lehet, hogy valaki nekiveselkedett az üzletnek, tudok ilyen embereket itt Magyarországon is, fölépített egy üzletet, és utána azt mondta, hogy neki ez elég. Ő megkeresi az addig jövedelmének a néhányszorosát, és akkor ő ezentúl csak a jutalomúton találkozunk vele, semmilyen más rendezvényen, semmilyen más aktivitáson, és ez rendben van. De mi van akkor, ugye, hogyha valakinek ez nem elég, ez a pénz, és szeretne aktív lenni, azért is hangos, azért is fejt ki valamilyen jellegű aktivitást, amit ugye már különböző előadásaimból ismerhetek, ugye én ezt az alibi kategóriába sorolom, hogy hát akkor hogy lehetne beindítani a második hullámot. Tehát ez az első hullám, ugye csatlakoztunk, és nem szeretnék itt mellé beszélni, ez nálunk is előfordul. Nálunk egy kicsit hosszabb ideig tartott, én úgy mondom, hogy nálunk az első hullám olyan 6 évig tartott, amíg tényleg teljes melbedobással dolgoztunk. Nyilvánvalóan utána már krónabaszodó szint és néhány új piac megnyitása után akár azt is mondhattuk volna, hogy kész, akkor ennyi volt, és élvezzük annak a gyümölcsét, amit megteremtettünk kemény munkával. De tehát mondom, ez egy teljesen normális dolog, és hogyha nem nézünk ezzel szembe, nem vagyunk ezzel tisztában, akkor nem tudjuk gerjeszteni a második hullámot. Tehát a mai rövid rendelkezésemre álló időben erről szeretnék néhány gondolatot megosztani veletek, hogy látom én, hogy mi a probléma, mi a kihívás, hogy ezt a második hullámot, ezt igazából be tud indítani. Nagyon egyszerű, én azt gondolom, hogy a megoldás, most elindítottam a bevonó zenémet, oké? Szuper, oké. Szóval nagyon egyszerűen egy mondatba próbáltam megfogalmazni, ugye, hogyha eredményeket akarsz elérni, akkor nem a körülményeidnek kell optimálisnak lenni. Tehát nem kell arra várni, hogy majd valami megváltozik, majd valami optimális lesz, hanem a fejedbe kell rendet tenni. Mert hogyha nincs rend a fejedben, akkor nem tudsz igazából eredményeket elérni, lehet próbálkozni, lehet dolgokat csinálni, de hogyha itt nincs rendben, akkor nem fog működni a dolog. És ugye én sokszor elmondtam, hogy én azt gondolom, hogy bennünket az különböztet meg másoktól ebben az üzletben, hogy nagyon, nagyon ott volt a fókuszunk az elején, és nem volt más alternatíva, nem vitt el ezt a fókusz semmi sem, és nem vagyunk jobb üzletépítők, mint ti, nem vagyok okosabbak, ügyesebbek, hanem beletettük azt a munkát nagyon fókuszáltan. Nagyon rend volt a fejünkben. És hogyha most elgondolkozzál egy kicsit ezen a gondolaton, akkor én azt javaslom neked, hogy a mai nap után gondolkozz el azon, hogy a te fejedben most mennyire van rend a DXN üzlettel kapcsolatban. Hogy nagyon szuper az, itt vagy, és ezt én nagyon értékelem, és fantasztikus, és most is szeretnék gratulálni a szervezőknek, hogy létrehozták ezt az eseményt, és tényleg nagyon jó érzés itt lenni, mert úgy érzem, hogy a családommal vagyok együtt, és ez fantasztikus dolog. De ahhoz, hogy te komoly jövedelmeket érj el ebben az üzletben, ahhoz ez nem elég. Ez nagyon fontos, hangsúlyozom, de ez nem elég. A fejedben nagyon rendbe kell lenni, és nem elég az, hogy nagyon jó, hogy vannak fantasztikus termékeink, fantasztikus a közösség, végre újra együtt. Ettől nem fog megnőni holnap a jutalékod, attól fog megnőni a holnaptól a jutalékod, hogy rendet teszel a fejedben, és rendben lesz a fókuszod. Úgyhogy én egy házi feladatot is adnék neked, hogyha elfogadod a javaslatom. Ugye a startképzésen is beszélek erről, nagyon sokszor beszéltem erről, ugye arról a technikáról, amit Tonkevél barátomtól tanultam, aki sajnos ma már nincs köztünk. Ez úgynevezett fehérlap technika. Tehát vedd elő ezt a fehérlapot ma este, holnap reggel, és nézd meg azt, hogy mi változott. Mi változott ahhoz képest, amikor elkezdted az üzletet, és úgy benne voltál ebbe az első hullámban, és rendben volt a fókuszod, minden beletetted a munkád, mi változott mostanhoz képest? És nyilvánvalóan látni fogsz olyan dolgokat, ami esetleg nem pozitív, ami megváltozott. Ugye ez azért is van így, mert ugye az emberi agy sajnos úgy működik, hogy a régi dolgok azok nagyon sokszor így meg tudnak szépülni.
Tehát ugye eltelik 5 év, eltelik 10 év, és küzdöttél mondjuk 10 éve nagyon keményen, de mivel eltelt 10 év, az most már ilyen rózsaszínként tudod látni, de akkor az nagyon kemény volt. Tehát, hogy nézd meg, hogy mi változott. És hogyha én most megnézem, hogy mi változott az elmúlt, ahhoz képest, amikor elkezdtük ezt az üzletet, akkor hogyha félreteszem az érzelmeket, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy most jobb a helyzet, mint amikor elkezdtük. Amikor nem volt termék, csak a hitünk volt, csak a reményünk, nem volt semmilyen szórólap tulajdonképpen, még az árakat se tudtuk ugye sokáig, hogy mennyibe fog kerülni a termék, és ma pedig itt állunk, és nem kérdés az, hogy ez a cég működik-e vagy nem. Nem kérdés az, hogy az a döntés, az jó volt-e 13 és fél évvel ezelőtt, vagy sem. Ugye a cég is itt van, és már nem tudom, 11 éve Magyarországon, ugye 2009 hivatalosan, 12, igen, most már 12, tehát több mint 12 éve itt van Magyarországon elérhető, a bónusz kifizetés mindig időben megtörtént, a termékellátás folyamatos, tehát a legfontosabb dolgok működnek. Igen, lehet egy-két olyan negatív dolog, ami azt mondod, hogy hát lehetne sokkal jobb is, de alapjaiban én azt gondolom, hogy sokkal előrébb vagyunk, mint ahhoz képest, amikor elindultunk. És akkor itt erről beszéljünk egy kicsit, erről lehetne egy-két dolog optimálisabb is, hogy látom azt, tapasztalom azt, hogy valaki ugye lekerül erről az első hullámról, és mert mindenki lekerül róla, tehát ez egy teljesen normális dolog, és azért nem tudja elindítani a második hullámát, mert vannak benne ilyen apró sértődöttségek, nem tudom ezt másképp fogalmazni, hogy hát oké, ez is történt, ez se volt, szombaton sincs nyitva az iroda, stb. Tehát most sorolhatnék, ugye, már megint volt egy áremelés, tehát ugye sorolhatnák ilyen dolgot, és akkor úgy legbelül ezek a dolgok lehúznak, és úgy hajlamosak az emberek úgy megsértődni. És akkor ugye érdemes föltenned magadnak a kérdést, hogyha megsértődsz, vagy ilyen negatív dolgokat látsz, akkor az kinek lesz rossz? Azt kell mondjam, hogy csak neked lesz rossz, senki másnak, mert a cég ugyanúgy fog működni, mások ugyanúgy fogják csinálni ezt az üzletet, ha nem itt Magyarországon, akkor külföldön, más országban fog épülni a DXN, ahogy ugye látom is, tehát folyamatosan növekszik a DXN üzlet, és fantasztikus eredmények vannak, tehát azt szeretném neked javasolni, hogy végezd el ezt a fehérlap technikát, és tegyél rendet a fejedben. Ez nagyon lényeges, mert hogyha nincs rend a fejedben, akkor nem tudsz előlépni. Hogyha nyilvánvalóan te még most csatlakoztál, és még az első hullámban van, akkor most lehet, hogy ez egy ilyen kis negatívként ért téged, amiről én most beszéltem, de én azt szeretem ebbe az üzletbe, hogy ez egy őszinte üzlet, és nem megjátsszuk magunkat, hanem a valóságról beszélünk, és hogyha te most kezdted az üzlet, nálad is lesz majd egy ilyen első hullámnak a lezárása, és akkor a kérdés az, hogy föl tudsz-e be tudod-e gerjeszteni a második hullámot. És én látom azt itt 13 év tapasztalatában, hogy volt arra példa, hogy értékes vezetőket, tehát nemzetközi szinten főleg értékes vezetőket veszítettünk el, mert megállt egy szinten, ugye elfogadta az érzelmi hatásokat tulajdonképpen, nem objektívan és nem üzleti oldalról nézte csak a dolgot, és ugye megtorpant, megállt, és nem magába kereste a hibát, nem a fejébe tett rendet, hanem azt mondta, nem, ez nem működik. És elment valahova máshova, ami esetleg jobban csillogott, villogott, és akkor azután már a nem tudom, hanyadik csillogó-villogó helyen van, és nincs neki passzív jövedeleme, de ugyanakkor, hogyha visszajöhetne, akkor úgyis megvenni a pontját, akkor mai napig kapná a passzív jövedelmét, mert a hálózat az nem szűn meg. Tehát én ezt javaslom neked mindenképpen, hogy ezt ne bagatelizáld el, ne nézd le ezt a nagyon egyszerű úgynevezett fehér technikát, mert ez működik, és erre szükség van. És akkor arról szeretnék néhány gondolatot veletek megosztani, hogy mit is kell elsősorban fókuszba tenned. Ugye nagyon sokat utazok, és abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy itt az elmúlt másfél évben is több új országba jutottam el. Ugye vannak olyan helyek, ahol nem működik a kommunikáció megfelelően, és nincs pandémia, és ezekben az országban voltak nagy rendezvények, és
És vannak olyan országok, amik nem régóta, tehát nem olyan régen nyíltak meg, tehát az elmúlt 3 évben, és hihetetlen, hogy működik a DX-en. És ugye amikor én elmegyek egy új országba, vagy visszamegyek valahova, ugye, akkor abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy meghívnak, azért hívnak meg, hogy mondjak valamit, ugye, tanítsam a csapatot, és nem tudják, hogy én meg azért megyek el, hogy tanuljak. Azért megyek el oda, hogy hát mit tudok én hazahozni. És nagyon érdekes, hogy mindig keresem a csodát. Én is nyilvánvalóan mindig keresem a titkot. Ugye tavaly, nem tudom, idén tavasszal voltam Casablancában, ugye Marokkóban. Ugye nagyon érdekes volt, mert 3 nappal az indulás előtt ugye töröltek minden európai járatot. Amúgy ugye Casablanca innen egy 3 óra repülővel. Nekem egy ilyen 8 órás út lett volna így Frankfurt, Amsterdam, Párizs és ilyen átszállással, de töröltek minden járatot, úgyhogy el kellett repülnöm Dubajba 6,5 óra, és onnan még 8 óra vissza. És a lényeg az, hogy egy óriási rendezvény volt az első születésnap. Volt ott egy olyan korlátozás, hogy azt hiszem, hogy 200 fős rendezvényt lehetett, és hát fantasztikus dolog volt, a legelitebb szállodában voltunk, körülbelül 400-an, és a nemzetközi marketing igazgató így tartotta az előadását, így beszélt, és egy pillanatra így megszakadt a kihangosítás, és közölték, hogy akkor most a csapat fele azonnal hagyja el a termet, mert ellenőrzés jön, és akkor így elrendeltek egy ilyen ebédszünetet, utána ebéd után mindenki visszajött, és folytatódott a rendezvény. Na és ugye próbáltam megérteni, hogy mitől működik ilyen fantasztikusan a marokkói piac, amikor az árak az ilyen 1,5-2-szerese a magyarországi áraknak, és ugye nyilvánvalóan az életszínvonal, illetve a fizetőképes kereslet az sokkal alacsonyabb szinten van, és hát a magyar piacnak több mint a dupláját tudja teljesíteni most a marokkói piac. Ugye azért magasak az árak, mert nagyon magasak az importvámok. Tehát ugye erről se nem a DX-en nem tehet. Úgyhogy, és mitől működik? És attól működik a piac, hogy van néhány ember, aki eldöntötte, hogy ezt megcsinálja. Tehát nem érdeklik a körülményeik, hogy ott ez most mennyire optimális, nyilvánvalóan nincs online üzletépítés, egyszerűen az emberek csinálják. Tehát ott van a fókuszok, osszák meg az információkat. Aztán a nyáron jártam Üzbegisztánban és Kirgisztánban, és ugye Kirgisztán még nem nyílt meg, Üzbegisztán már megnyílt, szintén egy ilyen 1-2 éve, és leesett az állam. Tehát sehol nem láttam még ilyet a másik 49 országban, a 49 országban, ahol jártam a DX-en kapcsán, tehát az a határozottság, az elszántság és az a profizmus, amit ott láttam, az lenyűgözött is. Igazából azt láttam, és egy sztorit hadd meséljek el, hogy őket nem érdekli semmi, csak az, hogy menjünk előre. Ugye nagyon meglepetés volt számomra, hogy az utazás előtt néhány héttel találkoztam az ottani country managerrel Dubajban, és ő nem beszél semmilyen nyelvet, csak a én nyelvet, illetve oroszul, és adtam neki egy példányt az angol nyelvű könyvemből, hogy majd otthon biztos segít valakinek, és elmondja, ha érdekli, vagy odaadja valakinek, aki beszél angolul. És rá 2 hónapra megjelentem Üzbegisztánba, és az egyik vezetőnek az irodába, az egyik vezetőnek az irodába oda akartam adni szintén ajándékba egy könyvet. Csak följebb tedd a kezedet, mert az antennát fogod. Oké, jó, oké. Tehát adni akartam az angol nyelvű könyvbe, és mondta, hogy köszönöm, már nem kéri, mert le van fordítva üzbégre, és itt van így, mutatott egy ilyen A4-es stócot, hogy ott már lefordították. Tehát ilyen copyright, meg egyéb dolog, meg engedély, az nem számít semmit. Az a lényeg, hogy menjünk előre. Tehát hogy lát valamit, ami úgy gondolja, hogy hasznos lehet, akkor csináljuk. Tehát, hogy
nem tudok semmilyen titkot elhozni máshonnan, nincsenek semmiféle ilyen csodaszerek, attitűd van, hozzáállás van, és nagyon, nagyon határozott fókusz. És azt kell, hogy mondjam, a körülményei sokszor sokkal rosszabbak, mint itt nekünk Európában. Úgyhogy ezeket kell rendbe tenni a fejbe. Ugye az első dolog, kihagytam ezt a mondatot, mert ez a fő üzenetem itt ma. Ugye az első, amit tisztázni kell, én ugye próbálom a pandémia ellenére, nyilván attól függetlenül, hogy nem találkozunk, azért beszélgetünk, tehát sokatokkal beszélgetek nap mint nap. Én az egyik ilyen mellékvágányt a termékek esetében látom, hogy hogyan határozod meg, hogy milyen terméken van a fókuszod. Tehát az emberek többsége azért csatlakozik a DX-hez nagyon nagy százalékban, mert itt kávé van, én is azért csatlakoztam, és nem akarok erről most nagyon hosszan beszélni, hogy a kávénak milyen élettani hatásai vannak. Ugye pandémia esetén is mindenki kávézik, és ugye ez egy nagyon jó hatás annak, akinek hálózata van, mert ugye folyamatosan érkezik a jövedelme, tehát egy nagyon fontos élettani hatás. Ugye a mi üzletünk nem dőlt be itt a pandémia kapcsán például, tehát a terméked. Ugye? Tehát fantasztikus termékeink vannak, ugye senkit nem akarok lebeszélni sem a kozmetikumokról, sem az étrendkiegészítőkről, csak emlékezzél rá arra, hogy amikor az első hullámba elkezdted ezt az üzletet, akkor biztos vagyok ebben, hogy a kávé miatt csatlakoztál, és a kávéval foglalkoztál. Nagyon nagy többség. Vannak kivételek nyilvánvalóan, főleg ugye amióta megjelentek a kozmetikumok, tehát egyértelmű, de kávé. Tehát a DXN és egy kávés cég, és hogyha a passzív jövedelmet szeretnél, én azt gondolkozz el ezen, hogy tudsz-e vele azonosulni, de hidd el nekem, fókuszálj a kávéra. Ugye, akik régebben itt vannak, tudják azt, hogy mi az üzletünket kávéval és szappannal építettük föl, mert ugye, hogyha valaki nem kávézik, akkor valószínűleg mosakszik. Ugye, hogyha kávézik, akkor nem biztos, hogy kell neki mosakodni, de az a lényeg, hogy ezzel a két termékkel meg lehet csinálni. És a kávéjáról, és azt kell, hogy mondjam, hogy szappanjáról sem fog lemondani senki. Tehát én azt gondolom, hogy aki használja néhány hónapon keresztül a mi szappanunkat, az nem akar utána tusfürdővel fürdeni. Mert látni fogja a különbséget, jó? Tehát egy kicsit itt a fókuszodat tedd rendbe. Tehát lehet, hogy te nagyon szeretsz beszélni, és tényleg én is tudom, hogy a spirulina csúcs, tehát legjobb termék, Ganoderma, Morinzi, stb. Sorolhatnám, de üzleti szempontból nem biztos, hogy az a legjobb, hogyha ott van a fókuszod. Jó? Rengeteg kávéfogyasztó van. Következő, ugye kicsit, most néztem 7 éve kezdtük el a DSP-t, és ez is egy kicsit úgy feledésbe merült. Tehát holott nem azért, mert közön van a kialakításához, de én azt gondolom, hogy ilyen fantasztikus lehetőség nincs más network marketing cégnél, hogy valaki vesz egy csomagot, kipróbálhatja a termékeket, és utána ennek nem csak 100%-ban, hanem akár ennél többet is visszakaphat a későbbi termékbe. Tehát ezt is érdemes leporolni magadban, hogyha újra akarsz indulni ebben az üzletben. Jó? Ugye szintén nem árt tudni azt, hogy amikor próbálod rendbe tenni magadat, és próbálod azt gondolni, hogy oké, akkor itt vagyok újra, akkor most milyen úton induljak el, tudnod kell azt, hogy a jelöltednek a fejébe igazából 3 dolog van. Három masszív pont van, amit úgymond át kell ütnöd a kommunikációval, le kell bontanod a kommunikációddal, a lehető leggördülékenyebben is, a legkevesebb nyomulással, nem neked kell meggyőznöd, hanem magától kell, hogy erre járjon. Ugye az első, amit az emberek a leginkább félnek, ugye ez a kockázat. Tehát, hogyha erről nem beszélsz eleget, hogy itt tényleg semmilyen kockázat nincs, ugye most sikerült visszaállítani, újra ingyenes a regisztráció, kipróbálhat, vehet egy szappant, vehet egy kávét, vehet egy spirulinát, tehát tényleg nincs másik ilyen üzlet, nincs kockázata az üzletben. Tehát nem kell félnie attól, hogy bármit kockáztat, hogyha elkezdi. Ezt nem árt erre hangsúlyt helyezni. Gondold végig, tehát, hogy a jelenlegi kommunikációdban mekkora hangsúly van ezen. A terméken, mekkora hangsúly van a DSP-n, mekkora hangsúly van a kockázaton. Ugye? A következő kérdés az, ami fölmerül az emberekben, rengeteg előítélet van ugye a network marketinggel szemben, hogy vajon ez működik-e ez a dolog? Mekkora energiát fektetsz abba, amikor erről az üzleti lehetőségről beszélsz, hogy ez nem kérdés. Tehát ugye most már több mint 12 éve itt vagyunk Magyarországon, ugye
már összefolynak előttem, hogy most a 28 éves ugye a cég, ugye lassan menjünk a 30. évfordulóra, tehát hogy nem kérdés, hogy működik-e, új gyárak vannak különböző országokban, tehát a DX-en igazából azt gondolom, hogy masszívan és nagyon szépen növekszik világviszonylatban. Úgyhogy ez nem kérdés. Nem kérdés, hogy ez a dolog működik-e, nem kérdése az, hogy itt leszünk-e. Múltkor olvasgattam, hogy ugye az elmúlt 13 évben csak itt Magyarországon mi történt. Hány új, fantasztikus network marketing cég jelent meg és tűnt el. És még mindig itt vagyunk, és itt is leszünk, mert a termékeinkre szükség van. Tehát fontos, hogy ezt a kommunikációdba visszaépíts, hogyha nincs benne hangsúlyosan is, és erre fókuszálj. És ugye a legfontosabb dolog ez a meg tudod csinálni. Tehát, hogy az illető, én azt gondolom, hogy, és ezzel én is küzdök minden nap, tehát nehogy azt higgyétek, hogy ez nálam máshol van, hogy vannak ismerőseink, barátaink, akik ezeket a termékeket évek óta fogyasztják. És nem kérdés az, hogy a dolog működik-e, nem kérdés, hogy a termék jó-e, de mégis a harmadik falat nem tudom lebontani. Hogy elhitessen velük azt, hogy igen, ezt te is meg tudod csinálni. Ezt meg tudod, és te is lehetsz szabad, nem csak anyagi értelemben, hanem az idő tekintetében is, ami sokkal értékesebb. Tehát, hogy erre kell nagyon fókuszálni, hogy el tud adni ezt az embereknek, hogy ezt ő is meg tudja csinálni. És itt kanyarodnék vissza a kávéhoz, hogy ha valaki idejön hozzánk annak idején, hogy ugyanez a DXN termékkör van, kivéve a kávék, akkor én nem tudom elhinni magamról azt, hogy meg tudom csinálni, tehát nem csatlakozok. Viszont a kávéval el tudtam ezt hinni, és nagyon sokatokkal itt a teremben el tudtuk ezt hitetni, és mivel el tudtuk hitetni, meg is csináltátok. Tehát, hogy nem mindegy, hogy milyen termékre fókuszálsz szempontból. És ugye a vízió befejezésül, tehát lehet, hogy most innen Magyarországról a DX-en egy kicsit szürkének tűnik, de higgyétek azt, hogy ez nem így van. Tehát hihetetlen fényes ez a cég, és fantasztikus jövő áll a DX-en előtt, és ahhoz, hogy ennek te is részese legyél, ennek ugye nem elég az, hogy beregisztráltál, és nem elég az, hogy itt vagy a mai napon, és használod a termékeket, hanem bele kell tenni a munkát, és meg kell osztanod az információt, de én csak azt emelném ki, hogy nem tudom mennyire látszik, hogy nagyon erős a DXN fókusza az élelmiszereken, és hogy az élelmiszereket minden nap fogyasztjuk, és folyamatosan jönnek ki új termékek. Tehát aki követi az interneten ugye a DXN Malajziát, a DXN Fence-t, ott látja, hogy havonta jelennek meg új termékek a kínálatban, és ezek egyszer el fognak ide jutni Magyarországra is. Én is valamikor így átugrom, nem is tudom, nagyon nagy meglepetés volt számomra az, hogy kim voltam Üzbegisztánban, és nem volt morinzi, azt tudtam előre, viszont nekik van morinzi kapszulájuk, tehát ilyen terméke is van a DXN-nek. Tehát, hogy nagyon megyünk az élelmiszerek felé, és egy olyan termékkör van, amire az embereknek szükségük van. És ugyanez vonatkozik, ugye, hogy most persze mai nap erről nagyon nehéz beszélni erről az új lifestyle programról, ami hamarosan fog elindulni, amikor ugye utazni tudsz a DXN-nel, nem más utazási irodák kínálatában is, nem versenyezve egyéb ilyen szolgáltatókkal, hanem a DXN saját resortjaiba, saját szállodáiba, saját üdülőtelepére tudsz elutazni, vagy a hálózatból bárki, és aztán jutalékot fogsz kapni, pontértéket fogsz kapni. Tehát ez egy óriási dolog lesz, én úgy gondolom, és hihetetlen az a stabilitás, ami a cég mögött áll. Nagyon röviden egy nagyon fontos dologról szeretnék még beszélni, mert az időm az nagyon korlátozott, és nekem ez nagyon szívem csücske, és szomorú vagyok, hogy itt Magyarországon itt a hiányos kommunikáció miatt ez valahogy nem ment át, és ez nem a ti hibátok, de a mai nap szeretnék erről részletesen beszélni, röviden és egyértelműen. Ez úgynevezett $1 egy gyermek kampány, ugye, amit a DXN folytat, és ugye ennek az a lényege, hogy a DXN spirulinával alultáplált gyerekeket támogat
a világ különböző pontjain, és ehhez a te hozzájárulásod is kell, viszont ami nem egyértelmű sokak számára, hogy ez a hozzájárulás effektív neked sembe nem kerül, csak 2 kattintásba. És én szeretném azt, hogyha ez az üzenet átmenne, és akik ma itt vannak, azok ezt a 2 kattintást a holnapi nap folyamán megtennék, mert most azt szeretném nektek megmutatni, hogy ez valóban nem kerül sembe. Tehát, hogyha megnyitjátok az eWord-öt, akkor ugye itt a kezdőlap, itt a bal oldali menü alján van ez a NA ODOC Deduct Authorization. Tehát, hogyha erre az utolsó menüpontra, ami ugye egyedül nem magyarul jelenik meg, rákattintotok, akkor ki fog jönni egy ilyen szöveg szintén angolul. Nekem most itt ugye emirátusi dirhamban vannak a számok, nektek forintba lesz, ugye Magyarországon ugye 300 forint a minimum, amivel lehet támogatni, ugye? 300? 310 forint. Tehát az a lényege az egésznek, hogy minimum 310 forinttal bármennyivel tudod támogatni, mi ugye durván, ez most átszámítva, 33 000 forinttal támogatjuk havonta durván egy ilyen $100, támogatjuk minden hónapban, be tudjuk ezt állítani, de nem kell. Tehát, hogyha te csak 310 forinttal támogatod ezt az egész dolgot, ami majd mindjárt megmutatom, hogy miért nem kerül neked semmibe, mert akkor is megtettél valamit, és támogattál vele egy gyermeket, de hogyha meg tudod ezt tekinteni 600 forinttal vagy 900-zal, akkor egyszerűen beírod oda az összeget abba a sávba, kipipálod, és a végén van egy link, hogy hozzáadod. Hogyha nem működik ez neked, mármint hogy nem tudod megoldani, kérd a szponzorod segítségét, ugye előre be tudod állapítani hónapokra előre, tehát novemberre, ugye most egyelőre december 31-ig érik az a kampány, de biztos vagyok benne, hogy ezt meg fogják hosszabbítani, tehát én is beállítom így hónapokra előre, hogy ne felejtsem el. Tehát novemberre, decemberbe beállítod, hogy 310 forinttal támogatod. És a legközelebbi megrendelésedből, és ez az, ami nagyon nincsen, én azt gondolom, hogy határozottan is megfelelően kommunikálva, hogy van Magyarországon 5 féle termék, amiből ezt levásárolhatod. Tehát ezért mondtam azt, hogy neked ez nem kerül sembe. Tehát, hogyha az 5 termék közül van olyan termék, amit te legalább évente egyszer megvásárolsz, vagy szoktál vásárolni, ugye itt ez a Myco Veggie, a Mushroom Powdert szerintem elég sokan vásárolunk, vagy az Apple Enzyme, vagy a Spirulina cereál, vagy az ecet. Tehát, hogyha megnézed, ugye ott látod a középső sorba, hogy hány forint a kedvezmény. Tehát, hogyha te támogatod például 1000 forinttal az éhező gyerekeket, akkor a következő vásárlásodnál a Reishi Mushroom Powdert 1000 forinttal olcsóbban kapod meg. Tehát ugyanott vagy, de mégis segítettél mondjuk 3 vagy 4 gyermeken. Ennyi, ilyen egyszerű, és mondom, valahogy ez itt Magyarországon, Európában nem ment át az üzenet. Én azt javaslom, hogy tedd meg, holnap szállj rá pár percet, nézd meg, hogy az 5 termék között van-e ilyen. Ha nincs, akkor is én azt gondolom, hogy egy 300 forinttal megéri, de hogyha nem kívánsz erre pénzt fordítani, csak tényleg az, hogy visszajöjjön az ára, akkor nézd meg, hogy az 5 termékből melyiket fogyasztod, és akkor összeggel tudod támogatni, és neked ugyanannyiba fog kerülni. Jó? Köszönöm szépen, és befejezésünkben 3 percet ír ki nekem itt a kijelző, és durván 20-25 másodpercre van szükség arra, hogy valaki ugye megígyön egy üveg morinzit. Tehát itt jelezték felém, hogy vannak néhányan, akik szeretnének hozzájárulni ahhoz, hogy ez a színpad itt leszakadjon, hogy akkor megkérném őket, hogy fáradjanak ide, és ígyunk egy üveg morinzit közösen. Nem kívánok most belemenni itt a részletekbe, hogy mi ennek a Déli Morinzinek a története. A dailymorinzi.com weboldalon bőven utánolvashatok, illetve csatlakozhatok a Facebook csoporthoz, illetve az Instagramon, illetve a YouTube csatornán is van ilyen. Köszönöm szépen a figyelmet! Neked van morinzi? Ilyenkor így a házigazdák leszokták zárni, meg leszokták reagálni az előadást, és hogyha én nekem most ki kéne emelnem valamit abból, amit az előbb hallottunk, akkor ki kéne, hogy emeljem az egész előadást. Úgyhogy inkább nem teszek hozzá, nem is tudok hozzátenni. Csak megkérdezném, hogy ki az, aki mostantól szörfdeszkát vásárol és felszáll a második hullámra? Szerintem lesz is meg lehet csinálni, hogy egy sor leáll Aha. mit gondoltok. Jó lesz. Szerintem a hölgyek álljanak le, oda
Vagy a fiúk álljanak le, és akkor a hölgyek fönn a színpadon merül. A hölgyek álljanak le. Én is ide leállok, és akkor még mögém is tud valaki állni, aki nálam is magasabb. Vállához? Így mondod? Így? Nem, szerintem mi levegyünk. Na, oké. Anikó, te gyere le ide a Laci mellé, gyere már le ide a Laci mellé. Vali, jó helyen áll? A protokollt mindenki ismeri, először fölrázzuk, megvárjuk, még mindenki kinyitotta, és akkor mindenki megvan, akkor elkezdjük inni, és nem verseny. Oké, jó, jó. Oké, benne van mindenki? Nehogy levegyünk. Mindenki látszik? Még a Misi egy picit arra, jó. És a Püstő gyere bent, hogy benne legyenek képben. Benne van. Oké, mindenki benne van? Forog? Én is. Tessék, mehet. Forog, oké. Akkor rázzuk föl. Igen. Biztos emlékeztek rá, néhány nappal ezelőtt kicsit beszélgettünk az online térben Lacival, és akkor elmondta, hogy az üres üvegeket, az üres morézis üvegeket ő gyűjti. Tehát most ne vigyétek haza, léci, hanem majd valahogy szedjük össze.